előző évadban az volt a baj, hogy Minecraft ilyen, és az volt, hogy elvesztettem a cuccaimat, mikor kiléptem, és mentette a játék. Újra beléptem, és egyszerűen előzőben is, mikor voltam egyszer, mikor volt egy másik dzsungeles bajom, vagyis egyszer még egy világot akartam csinálni, akkor beadta a dzsungeles bájomat, és most is beadta, úgyhogy lák. Ez nagyon-nagyon jó. Szedjük a díjat. Itt ez a fa, kiszedjük a fát is. Szedjed azt a fát. Kell az a fa. Kell a kraftoláshoz. Miért ilyen kicsi a fa? Aj, már ez a hülye kamion mindig itt van. Dobtam a földet. A papagájat akarok felújítani, mert az is segítőkész állat. Jaj, ott hello. Papagáj, gyere, van nálam még mag. Eléggé kevés, de azért gyere. Adok kaját, azt majd itt leszel velünk. Amúgy nem tudom, nálatok jó a hang. Remélem jó. Néha akadok, az nem miattam, a játékszinkron. A bárány. Leküzdök a bárányokkal, 1v1. Gyere bárány, leütlek. Úgy leütöttem a bárány kézzel, mint a fingogatján. Mint hogy se lett volna izé. Easy vagy, itt nagyon noki vagy. Amúgy én is noki vagyok. Mert a noki az azt jelenti, hogy izé gyerek. Azt hiszem azt jelenti a... Gyere, van nálam mag. Vízig. Nem menj már be a vízbe. Gyerek, itt lehet ki. Tridentes! Jézusom, te! Tridentes és gonosz zombi. Itt elfutok akkor, és akkor átmegyünk a túlra. Hát legalább van valami. Gyere már. Jó. Gyere a vállamra. Tuk. Fel is üt. Na, gyere a vízen át. Vízen. Itt. Szedünk egy csomó bambuszt, mert nagyon kell. Ebből is lehet blokkot csinálni, azt hiszem. Nem. Ja, mert ezért több kell, azt hiszem, hozzá, vagy nem. Nem tudom, lehet ez még nem az 1.20. Ja, ez nem az 1.19. Vagy ez 1.20. Valahol elvileg itt lehet látni, hogy ez 1.20 vagy 1.19. Azt hiszem ez 1.20. Vagy az 1.19-ben adták ki a Cherry Biomot. Cherry Biomot. Ezt ki akarom ütni majd Silk Touch-ra. De nincsen Silk Touch-om. Lehet amúgy, hogy dzsungelbe dzsungelbe fogok lakni. Meg kellene tanulnom beszélni amúgy. Na jó, nem érdekel. Akkor keresünk egy jó helyet, és akkor oda majd le fogunk telepedni. Egy ilyen bánya mellé akarok. Panda, gyere! Panda, gyere! Gyere, panda. Nem etetlek meg. Vagy őt hozom él. Hello, kis pandácskám. Gyere ide! Megölted! Nyom. Mennyi kell beléd? 2 már csak elég, gyere le! Hol vagy te vadbarát? Hol vagy te vadmadár? De hol van a vadmadár?
Elrepült a vadmadár. Pedig neki adtam a legtöbb kajám. Gyere le! Akármelyik fán is vagy, gyere le! Ott van! Gyere itt! Mi az Isten zabál? Hallom, mennyi kell beléd, leüsselek? Szállj már le, hát ne járkáljál már! Úristen, ezt a papagáj, ha megszeridítem a világot. Ő lesz a Szent János. Ne repülj már el, gyere már ide! De szétverlek, mikor még nem fogsz ebből az utolsóban megszállni. Elfogyasztod a dinnyémet. Végre te faszapó. Svareszszerű. Leütöttem. Na, végre, gyertek már. Na mindegy, leestünk. Ezt most így komolyan mondod, hogy a sötéttől egy erdő ez? Amúgy. Mert akkor jó, mert akkor én ide jövök, és akkor ide letelepszek, és akkor itt lesz. Ez egy dzsungel melletti lévő sötét tölgyfa erdő, és egy nagyon nagy bánya, ami nagyon jót jelent nekünk. Jézusom, csak annyi a bambusz. Jó, nincsen ágyam egyébként. Ott van az Elea. Az Eleafának is kéne lennie. Jó, ez a bájom. Akkor lehet az lesz, hogy majd így teleportálózni fogok. Vagy lehet az lesz, hogy ide hozok majd egy csónakot, és akkor... Ide, vagy majd visszanézem a videót, és akkor eljövünk ide. Akkor először is bárányt kéne találni. Ha van bárány, akkor ide jövünk, de ha nincsen bárány, akkor el kell mennünk, és akkor vissza kell jönnöm. Ó, mondjuk ott a túloldalon lehet, hogy van. Ez is jó kék bárány. Gyere ide, ne a vízen ússzál, mint egy hülye gyerek. Mikák szeridülnek meg a leghamarabban. Akkor oda ezt a helyet megjegyezzük. Így. Várjátok, most azért elkezd helyet váltottam, úgyhogy akkor most elmegyünk keresni a bárányt. Már van 2 gyapjum, úgyhogy kész. Egy dinnyét kéne szabálnom. Amúgy olyan jó, hogy nem kell ölnöm állatokat. Mindig dinnyét szabálok. Hol van? Nem találni egy bárány, de már papagájt már találtam 3-at, de már mondjuk találtam izét is már bárányt, csak 3-at, vagyis 2-t, nem 3-at. Lehet, hogy más helyen fogtok látni, mert elutazunk, és pár óráig nem lesz videó. Azt hiszem 3 vagy 2, nem tudom. De biztos, hogy pár óráig nem lesz videó. Nagyon sajnálom, mert el kell utaznunk. Vagyis majd visszajövünk, majd csak elmegyünk egy kicsit nyaralni. Majd nem tudom, hogy mondja. Mert én még kis noki vagyok. Jó. Vakon vagyok, eléggé vakon vagyok. Nincsen bárány, ez a baj, és azért vagyok vakon egyébként. Na jó, lehet, hogy